Ami a Green Life Chlorella algát illeti, ez egy könnyített sejtfalú algatörzs, tehát emésztési nehézség nélkül bomlik fel, vagy bomlik le, és természetesen hasznosul a szervezetben. A Chlorella algának ismert hatásai vannak a nehéz fémek lekötésében, ami épp az utóbbi időben rendkívül fontos, így jön létre tulajdonképpen a méregtelenítő hatása. Miért fontos? Fogalmunk nincs, bár itt Magyarországon még egyenlőre, hál' Istennek tiltott, de hogy mennyi GMO termék érkezik mégiscsak be, vagy ha külföldön étkezünk, elképzelhető, hogy GMO terméket eszünk. A úgynevezett génmódosított termék, ugye aminek ennek a lényege, abban nem a génmódosítás az, ami mérget jelent számunkra, hanem az az anyag, ami kis mennyiségben ment ebbe bele, de ami módosította a gént. Ugyanezek az anyagok bizony mérgező hatással lehetnek ránk, és ez az oka annak, hogy nagyon fontos, egyre több lesz az oka annak, hogy nagyon fontos lesz a méregtelenítés. A Green Life Chlorella alga tabletta, ennek összetétele tulajdonképpen 100%-ban egyszerű Chlorella vulgaris. A vulgaris szó, tehát épp az egyszerűt húzza alá. A Green Life Chlorella alga mix kapszula, az további értékes nyomelemeket és hatóanyagokat is tartalmaz, nagyon jó kálciumforrás, C-vitamin forrás, a márjatövis mag tartalma miatt lényegében szilimarin forrás, és ugyanakkor Haematococcus pulvialis algakivonatot tartalmaz, ami 5% astaxantin, tartalmaz alfa-liponsavat, és ami az egyik legfontosabb rész, D3 vitamint, vagyis kolekalciferolt. A Chlorella algának nagyon komoly tulajdonsága az, hogy tehát kimagasló, nyomelem és ásványi anyagtartalma van. Méregtelenítő hatásáról már beszéltünk, és itt tiszta alapanyagoknak a laboratóriumi körülmények között történő termesztéséről van tulajdonképpen szó. Amihez ajánljuk, elsősorban az immunrendszer erősítése, ez az eddigiekből következik, valamint a méregtelenítés, az adagolással kapcsolatban pedig a fogyasztási ajánlás, hogy a tablettából napi 10 szemet érdemes fogyasztani, ez már érezhető egészségügyi hatást is létrehoz, de ha valaki kúraszerűen szeretné fogyasztani azért, mert például lábadozik egy betegség után, vagy egyéb okból, akkor a kúraszerű fogyasztás az bizony körülbelül 20 szemet jelent. Az másik fajta kapszulából, tehát nem a tablettából, a kapszulából, abból napi 3-5 szem fogyasztásának van már érezhető egészségügyi hatása, és aki valamilyen lábadozás vagy egyéb okból szeretné fogyasztani kúraszerűen, ott bizony napi 8-10 darabot ajánlhatunk.